második világháború utolsó évében érték el a harcok Magyarországot. Hazánk területén súlyos harcokkal vonult át a front. A keletről özöllő bolsevik csapatok 1944. novemberében Budapestnél álltak, amelyet Sztálin parancsára november 7-ére menetből akartak elfoglalni. A tervük nem sikerült. A makacsul védekező német és magyar csapatok minden utcasarokért megküzdöttek, így a háború egyik leghosszabb városharcára került sor 102 napon keresztül. A szovjetek december végén ostromgyűrűbe fogták a védősereget, akik végül a budai várba, illetve az azt övező néhány utcába szorultak vissza. Helyzetük kilátástalanságát látva választaniuk kellett. A megadás, vagy a harc, vagyis a kitörés között. Amikor a kitörést választották, a katonák a hősök útjára léptek. Az iszonyatos veszteségek, az infernális jelenetek közepette zajló művelet azonban örök példaként szolgálnak az utókor harcosainak, a rendíthetetlen kitartásról és arról, hogy a katonai becsület mindennél fontosabb. A kommunista évtizedekben szó sem eshetett ezekről a hősökről. A hivatalos narratívákban kizárólag a Vörös Hadsereg dicsőítése, valamint a hazaárulók emléktábláinak a megkoszorúzása kaphatott helyet. A kitörés hősei a rendszerváltás után sem kaphatták meg a nekik járó megbecsülést. Felejtésre voltak ítélve, mert példájuk éles kontrasztot mutatott a gyáva, liberális korszellemmel, és mert harcuk olyan értékek szellemében folyt, amelyekkel semmilyen politikai erő nem mert közösséget vállalni. Fiatal hazafiakra vár tehát a feladat, hogy a hősök emlékét újra visszahozzák a köztudatba, és hogy harcukat egy másik korban, más eszközökkel, de folytassák tovább. Ez a film az ő küzdelmükről szól. Budai oldalon nőttem föl, tehát mind a két nagyszülői ágom fönn a budai várban laktak. A nagymamám ott is tanított, és magát a világháborút is a Donáti utca 18 szám alatt vészelte át, és ezeknél a családi ebédeknél, amik így a nagyszüleinknél voltak, itt ezeket az öcsémmel, Csabival nagyon élveztük, mert utána mindig családi beszélgetés volt, és itt jöttek elő azok a történetek, azok a családi anekdoták, amikről csak így szűk családban lehetett beszélni, mert mondták is, hogy ezt az iskolában nem esélyük, mert ebből bajunk lehet. És tőlük tudtuk meg még így a családban ezeknél a beszélgetéseknél először, hogy volt egyáltalán ilyen történelmi esemény, Budapest ostroma, milyen hosszú ideig elhúzódott, hogy viselkedtek a szovjet katonák, hogy viselkedtek a német katonák, és a magyar katonák helytállásáról, katonai példájáról. Ezek a katonák még a legreménytelenebb helyzetben is kitartottak, volt hitük. Nem azon nézért, hogy húzza ki magát, meg hogy lehet súlynyomni, hanem menni kell, akkor megyünk. Ez a parancs, megyünk. Ez az erkölcsi kötelességünk. Új pozíciót veszünk fel, és tovább folytatjuk a harcot. És az ő irántuk való tiszteletből is, meg ebből a családi történetekből ez így az emberben elraktározódott, és egy olyan alapot adott, hogy ez így megmaradt. Hát emlékeim szerint ugye a kitörésről, mint történelmi eseményről úgy hallottam, amikor ezt a kalóz felvetette egy bőnyi munkálat során a Györkös István házát újítottuk föl. Hát ez valamikor a 90-es évek végén lehetett, amikor az első úgynevezett nácikkal összefutottam, főleg a Rockworldbe, mert akkoriban még ugye a Facebook meg ilyesmi hulladék nem volt feltalálva, és Budapesten Facebookként két hely funkcionált, az egyik volt a Rockworld, a másik meg a Fehér Lófia.
hivatalosan boltok voltak, de közösségi térként funkcionáltak. És ott futottam össze, azt hiszem éppen az Illés Mikivel, és ő mesélt az MNH-s rendezvényről, és úgy elkezdett érdekelni a dolog, mert oskolában úgy nem ezzel kergettek a töri órán az asztal körül, hogy 45. február 11-én Budapest védői kitörtek, mint Zrínyi, és ezek valahogy úgy számomra érthetetlen módon a törikönyvből kimaradtak, és amikor belecsöppentem ebbe a közegbe, ajánlgattak könyveket, hogy ezt jó volna elolvasni, mert akkor másképp fogod látni a dolgot, ez más megvilágításba helyezi, és hát tulajdonképpen ez a találkozó indított el úgy végleg ebbe az irányba, hogy hát tulajdonképpen én ezt kerestem. Hát én világéletemben érdeklődtem a hadtörténelem irányában, és olvasmányi élményeim nyilván a 80-as évek végén, 90-es évek elején, tehát igen egységbork voltak ebben a kérdésben, mert maga a magyar hadtörténelem kutatás sem foglalkozott igazán ebből a témával. Ugye egy vagy két kiadvány volt, azt hiszem a Tóth Sándornak a Budapest felszabadítása, ami ugye egy bizonyos szempontból adatolási, illetve tényleírás szempontjából használható könyv volt, de a marxista és a kommunista lózungok ugye tönkretették magát a művet, vagy ott volt az Ölvedi Ignácnak a Budai vár és a debreceni csata, ami ugye az előzményekről szól. Az első ilyen komolyabb előrelépés az a Gosztonyi Péternek a Háborúban háború, illetve a Légiveszély Budapest című kiadványaihoz köthető, ami már konkrétan foglalkozik magával a Budapest ostromával, és azt hiszem későbbiekben Gosztonyi konkrétan írt is egy könyvet magáról az ostromról, megelőzve azt hiszem Ungvári Krisztiánt, de hát ugye a legelső és legkomolyabb munka azt hiszem, hogy 1997-ben vagy 98-ban, pontosan nem tudom, de az Ungvári Krisztián Budapest ostroma című tehát tényfeltáró kötete volt, ami a maga korszakában zseniális történet volt, ezt őszintén tudom mondani, minden szempontból egy kuriózumnak számított, és azóta is tehát nem nagyon írtak ennél a könyvnél jobbat ebbe a témába. Emellett igazából véve, ugye én önmagam is kutattam ezt az egész kérdéskört, és ebben nekem a Györkös István segített, aki külföldről az emigrációval kapott nagyon komoly és jó kiadványokat, és az 1995-ös vagy 96-os MNH tájékoztatóban még azt hiszem egy sorozatot is indított, ami ilyen külföldi kiadványokra, valamint túlélők beszámolóira épülve mutatta be az ostromot, és az akkor nagyon megfogott engem, azt tudom. 1996-ban hallottam először a kitörésről, mint történelmi eseményről. Ekkoriban ugye a Magyar Nemzeti Arcvonallal viszonylag szoros kapcsolatot ápoltunk, és ugye zajlottak már az előkészületei az 1997-es első becsületnapjának, és ekkor találkoztam én is ezzel a történelmi eseménnyel, hiszen a középiskolai tanulmányaim alatt ez a hivatalos történelem oktatásban nem szerepelt. 1997-98 környékén hallottam magáról az eseményről, a kitörésről. Feltehetőleg a bajtársi közegből informálódtam erről a hősi cselekménysorozatról. Egészen konkrétan az évet nem tudom már megmondani, hogy mikor hallottam először a kitörésről, tehát a második világháborús harci cselekményről. Ez valamikor a gimnázium alatt történt, amikor a baráti társaságomban sokan beszélgettek erről, tehát még egyébként a vonatkozó tananyag előtt történhetett ez, mert biztos, hogy ez előtt történt. És ez már összekapcsolódott rögtön a becsület napjával, mert úgy merült fel ez a beszédtéma, hogy lesz majd nem sokára ez a megemlékezés, és így a gimnáziumi baráti társasággal majd erre reményeink szerint akkor majd ki fogunk látogatni. Ha jól emlékszem, akkor találkoztam először ezzel a történettel, hogy magyar és német katonák kitörtek a budai várból. Emlékezz a katonára, ki a hazáját védte! Emlékezz a nőre, ki a gyermekét félte! Emlékezz az apára, ki a fiait adta! Emlékezz arra!
és akkor így jött el a rendszerváltoztatás ideje, 90, akkor lettem 18 éves, és ez egy ilyen nagyon lélekemelő hangulat volt, hogy tényleg eljött a változások ideje. Hittünk abban, hogy mi fiatalok tényleg szebbé jobbá tudjuk tenni szeretett hazánkat, és ennek érdekében egy nagyon jó kis bajtársi csapatba csöppentem. Behívtak katonának gimnázium érettségi után, és ott Győrben voltam, az Arabona felderítő zászlóajnál, és ott egy ilyen kimaradásnál megismerkedtem a ifjabb Györkös Istvánnal. Ő elvitt az egyik győri bajtársal az édesapjához, a Györkös Istvánhoz, és akkor ott volt egy beszélgetésünk. Na de kiderült, hogy Györköst figyelik már a titkos szolgálatok, és ezért én 1 hónapig nem kaptam fegyvert a laktanyában, nem mehettem szolgálatba, illetve sehova ki sem tettem, tehát ilyen laktanyafogságba kerültem minden indok nélkül. És utána ugyebár a Győrben megismert Györkös Istvánnal lett szorosabb a kapcsolatunk, az egész bajtási körömnek, és így teltek múltak az évek, és Györkös István kiköltözött Győrből Bönybe, Bönyrétalap Böny, és megvette a egykori falusi tanítónak a házát. És ezt a házat azért egy kicsit föl kellett újítani, ugyebár tényleg minden forint számított, meg minden meg volt becsülve, tehát tényleg nagyon szerény anyagi körülmények között volt ez a csapat, nem volt támogatva semmilyen szinten. A Györkösnek sikerült főleg az emigrációs magyarságtól, az ausztrál, kanadai és az amerikai, dél-amerikai magyar hungaristáktól, hungarista mozgalmaktól, főleg a veteránoktól anyagi támogatást szereznie. És ez is oka volt annak, hogy egy olyan rendezvényt, egy olyan megemlékezést csináljunk, ami még nem volt. Györkös Istvánban láttuk azt az erőt, meg az ő által vezetett, tényleg alulról szerveződő, főleg fiatalokban álló csoportból, hogy tényleg tevékenyen részt tudunk venni ebben az olyan megmozdulásokból, amik előre mozdíthatják az olyan kezdeményezéseket, amik tényleg méltó emléket állíthatnak a katonahősöknek. Itt jött szóba az, hogy ugyebár, hogy a külföldi emigrációs magyarságnak is meg kéne mutatni, hogy vannak itt még anyaországon belül olyan fiatalok, akik fontosnak tartják ezt, hogy a II. Világháborús katonahőseinket ne elítéljük, hanem tényleg pozitív példaként az ő helytállásukat be tudjuk mutatni. És akkor kéne egy olyan ünnep, egy olyan eseményt találni, ami tényleg ehhez köthető. És akkor ott én már erre nem is emlékeztem, de az egyik barátom mondta most évekkel később, hogy tisztán emlékszik arra, hogy akkor én mondtam, hogy legyen akkor a budavári kitörés, az 1945. február 11-i kitörés. A kalóz javasolta, vagy felvetette, hogy kellene egy olyan rendezvényt csinálni, ami egy ilyen összeurópai és Magyarország adna otthont neki, és ehhez kellene egy méltó eseményt találni. Ahogy felvetődött az ötlet, tehát megadta a kalóz ezt a dolgot, akkor utána már jöttek az adalékok, tehát hogy legyen, mint legyen, hogy lehetne, mint lehetne. Tehát mindenki elkezdett ezen gondolkodni, és mindenki szeretett volna hozzátenni. És hajnali 2-kor már úgy feküdtünk rá, hogy azt beszéltük, hogy kik lesznek a dobosok elől, zászlóvivők, milyen zászlók lesznek, milyen alakzatba vonulunk. Az útvonalat, ugyebár az nekem már akkor összeállt a fejemben, hogy ott nőttem fel a várba, hogy honnan lehetne vonulni, hogy a forgalmat ne zavarjuk. Tóth Árpád sétányhatott, ugye már az egy sétány, tehát nincs semmilyen gépjármű forgalom, tehát forgalmat nem is zavarnánk, mert előrelátóan, hogy a rendőrséghez engedélykérés beadvány, tehát egy megemlékezéshez, egy ilyen vonulásos megemlékezéshez, ez ne legyen probléma. És akkor ketten adtuk be 2 magánszemély, egy lány társaságunkból, meg jó magam. Gyakorlatilag mi ketten így beadtuk ezt a kérelmet a rendőrséghez, hogy szeretnénk egy megemlékezést tartani a II. Világháborúban hősi haláltat magyar katonákra, a II. Világháborúban Budapest védelmében, a meggyalázott nők és asszonyok emlékére, és a papokról is ugyebár megemlékezni. Ennek a szervezésében
pontosan részletekben, hogy mit is csináltam, arra már nehéz lenne emlékezni, de hogy mennyire benne voltam, például az akkori barátnőm, a Ribizli volt az, aki bejelentette a rendezvényt, mert valahogy úgy találtuk, hogy ha én jelenteném be, vagy valaki közülünk, akkor az nem biztos, hogy úgy célt érne. És akkor ennek lett ugyebár a neve, szerintem egy Györkös István adta neki, hogy becsület napja. És 97-ben ketten adtuk be ezzel a lánnyal ehhez az engedélyt, meg is kaptuk. Ez 1996 őszén volt, és 97 február elején meg is tartottuk az első ilyen megemlékezésünket. Akkor még nem volt világháló, tehát internet, meg ilyen digitalizált világ, és akkor hát egy A4-es papírra ezeket leírtuk, egy fénymásolónál sokszorosítottuk. Mindenhonnan csak egy-két srácot ismertünk, de azok ezek a kis helyi bajtási közösségében levitték ezeket a leveleket, így mindenki megtudta, és akkor tényleg minden városból, környező falvakból jöttek ezek a csoportok megemlékezni. Ugyan az internet korát még nem éltük, de elég jól híre ment az akkor használt különböző csatornákon, személyes találkozások, levelezések kapcsán. Hát ez az első becsület napja, ha jól emlékszem, 1990. február 15-e. Ez teljes mértékig az MNA szervezésében történt meg, ugye Györkös István irányításával. A rendező csoport a Hungária Skins volt, nyilván az Alkai Zsoltnak ebben elvitathatatlan érdemei voltak. Megbeszéltük, ez nagyon fontos, hogy katonai alakzatba vonuljunk, ne egy csőreként, hanem adjuk meg ezt a katonás, fegyelmezett, tisztességes megjelenítésünkkel, tehát hogy ezzel is tisztelegünk ezzel a megjelenítéssel, ezzel a megjelenéssel, hogy így emlékezzünk meg. Mai napig egy meghatározó, csodálatos élmény volt. Volt egy rendkívüli fegyelmezettsége, egy nagyon, nagyon azt lehet mondani magas szintű szervezettsége is, és mellette egy hihetetlenül szép külalakra emlékeztetett, hihetetlenül szép külalakkal rendelkező demonstratív vonulása is. Tehát akkoriban így a rendezvények között ez nagyon kuriózumnak számított, úgy gondolom. Ugye maga a szervező csapat az ilyen nagyon-nagyon lelkes volt, azt tudom, és szinte alig kellett kiejteni valami feladatot, és akkor mindenki ment és csinálta. Nagyon-nagyon büszke voltam arra, hogy egy ilyen jellegű rendezvényen részt vehetek. Az, hogy hozzá tudtam tenni a munkámat, az meg megtiszteltek, tehát így örültem neki nagyon, hogy ez létrejön. És hát nagyon-nagyon meglepő volt az a 97-es indulás, hogy mennyien eljöttek, és gyerekekkel, és az még nagyobb erőt adott a folytatáshoz. Az arcvonal rendelkezett egy olyan szervező erővel, ami az akkori skinhead mozgalmat meg tudta úgymond szólítani, illetve meg tudta mozdítani, tudott mozgósítani, és így ennek következtében tehát egy elég szép létszámmal, ha jól emlékszem, azt hiszem 400-500 fő volt a 97-es megemlékezésen legelőször, és akkor ez egy nagyon tényleg komoly erőnek mutatkozott, főleg azért, mert rendkívül, ahogy említettem, fegyelmezett volt és szervezett. És akkor ezen a legelsőn, 97 februárjában 240-en voltunk, csak magyarok, és az első rendőri biztosító parancsnokhoz oda mentem, jelentkeztem, vittem ugyebár az engedélyt, odaadtam neki, kezet fogtunk, elmondtam, hogy én vagyok egyik főszervező, ez a megemlékezés lesz, erről szólna, beállunk katonai alakzatba, és ezen az útvonalon szeretnénk fölmenni, itt van az útvonalengedély, minden. Mondta, hogy persze rendben van, tényleg sorban álltunk, létszámellenőrzés, akkor olvastuk meg, hogy hányan vagyunk, és lezárták arra a rövid időre a Clark Ádám teret, átvonultunk föl a Király lépcsőn, dísztér, Tóth Árpád sétány, végigvonultunk, és ki a Kapisztrán tére, és akkor ott hangzottak el a beszédek. Tehát egy Györkös István mondott egy beszédet, akkor az egyik lány, a meggyalázott nők és asszonyok emlékére mondott egy beszédet, és még volt egy fiatal történész, aki szintén egy nagyon szép beszédet mondott. Hajtások, magyar testvérek! A Tortár minden részéből eljöttünk ide a Budai várba, hogy emlékezzünk azokra a hősökre és mártírokra, akik 52 évvel ezelőtt itt látották életüket hazán és elmondhatatlanságáig. Nagyon katonásan véget ért, vigyázz, pihenj, és utána a rendőrparancsnoknak megköszöntük a biztosítást, és ő azt mondta, hogy ő ilyen
katonás ilyen fegyelmezett társaságot még életében nem látott. Ő azt szeretné, hogy bárcsak neki lenne egy ilyen rendőri állománya, aki egy ilyen jó kiállású fegyelmezett csapat. Mondtuk, hogy hát jó, ez nekünk is köszönjük szépen, ez egy dicsérettel felért. Na sajnos többet ezt a rendőrparancsnokot nem láttuk. A 98-as rákövetkező évben egy mélynövésű ellenséges tiszt volt, tehát ugyanígy hozzámentem a Clark Ádám téri gyülekezőhelyen. Vittem ugyanúgy az engedélyt, már a készfogásomat nem fogadta, már ott láttam, hogy ez egy, hát hogy mondjam így, nem éppen egy nemzeti öntudattal megáldott rendőrtiszt, és végig jelekkezelően, pattogóan beszélt, nem is érdekelte az egész, csak hogy essen már túl az egészen, és hogy ne legyen itt semmi íze. Emlékeim szerint 98 év elején kaptam meghívót az alkai fivérektől. Fiatal hazafiként jó volt megélni azt, hogy tudtuk, hogy voltak olyan hősök, akik a hazáért az életüket áldozták, és úgy gondoltuk, hogy amikor elindult ez az emlékezett sorozat, akkor egyértelmű, hogy nekünk is részt kell ebbe venni. Így visszagondolva egy felemelő érzés volt látni azt a sok hazafit, akik ott részt vesznek, idősebb generáció, fiatalok, és nyilván Európa számos nemzete képviselte magát ezen a rendezvényen. Ugye a rákövetkező év, 1998, eddigre én már leszereltem, úgyhogy sokkal jobban részt tudtam venni a Becsület napja lebonyolításában. Gyakorlatilag ugye ez is a Magyar Nemzeti Alszvonal neve alatt futott. Én egyébként az NSH nevű szervezetnek voltam akkor egyik alapító tagja, de szintén tehát ez a csoportunk, ez az MNA-val úgymond szimbiózisban élt még azokban az években, úgyhogy gyakorlatilag mint rendezők vettünk részt az 1998-as Becsületnapján. Ott az én szerepem abban merült ki, hogy ugye a vonulást biztosítani, a sorokat rendezni, figyelni, hogy ne legyen semmi probléma, magának a rendezvénynek a biztonságára felügyelni, ez volt az én rendezői feladatom azon a megemlékezésen. Na most ezen már voltunk közel 500-an, és erre jöttek körülbelül 10 németek. Ugye már az egyik legismertebb betiltott német zenekar, a Lanzerből is. Itt volt a Luni, az énekesük. És ez egy nagyon szép megemlékezés volt, ugyanezen az útvonalon, ugyanúgy oktatási arcokban fegyelmezetten az emberek felsorakozva, és a Kapisztrán szobor előtt a beszédek, megemlékező beszédek elhangzottak. A résztvevők létszáma pár száz főre jósol, nem tudok pontos létszámot mondani, de ugye ez évről évre mindig növekedett. Tehát most itt 98-ban én szerintem, nem tudom, 200 ember, 300 emberre tippelek, hogy lehetett. Ami biztos, hogy a résztvevők túlnyomó többségét magyarok adták ki, de már nagyon sok német érkezett külföldről, és egyébként már a környező országokból is voltak résztvevők a 98-ason. Évről évre egyre több külföldi bajtárs érkezett el, hogy lerolja tiszteletét a kitörésben résztvevő hősök előtt. De több veterán is volt, és ez nagyon jó érzés volt, és főleg azért, hogy maga ez a folytonosság, tehát amiért ők harcoltak, mi fiatalok ugyanezt a harcot visszük tovább, ugyanezt a szellemiséget. Az a szeretet, keresztény hitünk ereje, és az istentelen bolsevizmus, meg ez az egész elanyagiasodott világ elleni harc. És ez amit tényleg az őségtől megkaptunk, ezek az alapok, erkölcsi alapok, ezeket kell továbbvinnünk. Nagyon fontos, hogy maga ez a rendezvény, ez a becsületnapja, ez nem valakik ellen, valami ellen irányult, hanem valamiért, valakikért. Ez nagyon fontos. Nagyon sokan tévedésben vannak, mert ugye ez nem egy demonstráció volt maga a Becsületnapja, hanem igazából egy kegyeleti szertartás, mert mi azokra a katonákra emlékeztünk, ezzel a szertartással, akiket ugye a társadalom soha nem, akiknek a társadalom soha nem adta meg a végtisztességet, és egy bizonyos formában, tehát ezek a hősök, ezek kitaszítottak voltak a történelmi emlékezet tudatból, és mindenképp ez a úgynevezett felvonulás
illetve még egyszer, hogy mondom, kegyeti szertartás arra próbálta felhívni a figyelmet, hogy ezeknek a katonáknak végre meg kell adni a végtisztességet. Végre kell egy olyan rendezvény, ami ezt tételesen fölvállalja és meg is valósítja. Maga a megemlékezés, hát egyrésztről mindenképpen egy euforikus hangulat, hogy egy ilyen egyáltalán létrejöhet, egy ilyenen részt vett az ember. Ugye fölértünk a várba, akkor a sétányon újra egy menetoszlopba rendeződtünk, és onnantól kezdve dobszóval és zászló tartók kíséretében egy nagyon hosszú menetoszlop vonult be, azért ez is egy nagyon felemelő érzés volt ott végigmasírozni a váron. Maga a becsületnapja úgy gondolom, hogy azért lehetett kiemelkedő, mert külföldön már akkor nagy nyomás alatt voltak az ott élő hazafiak, és itt Magyarországon még kevésbé volt üldözött a nemzeti gondolkodás. Beszéljünk úgy összességében az 1998-as becsületnapjáról, ugyanis ebben az évben már egy úgynevezett megemlékezés sorozat vette kezdetét, ami azt jelenti, hogy a fő eseményt, ugye a becsület napját, ami a Budapesten a várban volt, mint fő megemlékezés megtartva, ezt megelőzte 2 vagy 3, ebben nem vagyok biztos a harmadikban, kisebb megemlékezés, ami biztos, hogy előtte való hétvégén Bicskén, a Bicskei temetőben található egy harccsoportnak az emlékműve. Ott volt egy megemlékezés és koszorúzás, illetve, ha jól emlékszem, volt Dégen is, bár ugye a dégi emlékmű nem konkrétan a kitöréshez tartozik, de ugye emlékeim szerint ott is volt egy ilyen megelőző kis megemlékezés, és akkor a fő esemény a várban. Utána volt egy koncert tervezve, egy kitörés emlékkoncert, ami az eredetileg tervezett koncert elmaradt. Erről pontos információm akkor sem volt, azóta sincsen, hogy mi okozta a problémát, hogy itt hatósági nyomás hatására vagy egyéb más probléma. Egyébként a pakliban erősen benne van a hatósági nyomás, de végül aztán hallottuk, hogy mégiscsak sikerült egy vendéglátóhelyen egy kisebb koncertet sikerült összehozni, úgyhogy az sem maradt el teljes mértékben. Meg kell említenem, hogy a 97-es és a 98-asnál is a pár újságnak, meg tévétársaságnak ment ilyen értesítőről, hogy lesz ilyen megemlékezés. Egyik se jött ki, de figyeltük azért a híreket, meg a napilapokat, teljes írzárlat volt, tehát semmi nem volt erről. A sajtó részéről teljes elhallgatás volt. Ezt megelőzve Györkös István és a Magyar Nemzeti Arcvonal vezetősége úgy döntött, hogy saját kiadványokon keresztül ezeket igenis nyilvánosságra hozza belső körben. Az első megemlékezésnek én azt gondolom, hogy még nem volt akkora vízhangja így a magyar közéletben. Nyilván az újságok beszámoltak róla, tehát akár még ott nálunk Győr-Moson-Sopron megyében a megyei lapban is emlékeim szerint volt róla cikk. Meg volt említve, mint esemény, de korán sem vetett még akkora hullámokat, mint a rákövetkezendő évben már, ahogy történt. A 98-as becsület napja már azért egy kicsit nagyobb nyilvánosságot kapott, de még ott se volt szó arról, hogy különösebben bármilyen formában hisztéria alakult volna ki, az majd 99-ben jött. 97-98-as becsületnapi rendezvények, én úgy gondolom, hogy akkor még nem pengették meg azokat a húrokat, amit igazából a balliberális rész szeretett volna, tehát nem kapott akkora hangsúlyt, inkább elhallgatták. De azért valami mégis megindult, ugye, valami olyan, ami előidézte az 1999-es becsületnapját. Tehát ugye nem volt még annyira hírhedt, mint ami 99 után lett, de viszont valakinek nagyon bántotta a csőrét. A történet árban, talán egy óráig kitart.
Az utolsó falat kenyér a nyomorban, folytatódjon a harc. Az utolsó kornya torokban, ki fogunk tűrni még ma. A szabadság álmát nem adjuk fel, készen állunk a halálra. A harmadiknál, tehát a 99-es előtt behívtak a Mosonyi utcába. Tehát ugyanúgy beadtam az engedélyeztetést, megkaptam, de szóltak, hogy be kell mennem egy egyeztetésre. Bementem a Mosonyi utcai rendőrségre, teljesen egyedül, ugyebár bemutatkoztam, és akkor elmondtam, hogy ennek mi a lényege. Amint azt még szombaton a Magyar Nemzeti Arcvonal szóvivőjétől megtudtuk, a megemlékezést 2 magánember jelentette be a rendőrségen. Ez már a harmadik éve, hogy ezt a megemlékezést tartjuk, és hát ezzel úgy gondolom, hogy már egy hagyományt teremtettünk, mert a rendőrség is nagyon jól együtt tudtunk működni, tehát megvoltak a feltételek, hogy mit használhattunk, mit lehet megengednünk, és ezeket a játékszabályokat mindig is betartottuk, soha semmi gond nem volt, és nagyon remélem, hogy a jövőben sem lesz. Végülis ezen a megbeszélésen az volt a lényeg, hogy ők mit nem szeretnének látni, mert kinyitottak egy ilyen kiadványt, amiben például arra emlékszem, hogy ilyen lófejek voltak, és a lónak a fejei, mint a horogkereszt, ugyebár abban az irányban néztek, és gyakorlatilag 4 lófejből egy ilyen horogkereszt rajzolódott ki, hogy ilyen ábrákat, meg jelképeket nem szeretnének. Hát mondom, ez nem erről fog szólni, hogy a lófejekkel mászkálunk, amikkel horogkereszt alakzatban vannak. Ez tényleg a magyar katonákról és az akkori szövetségeseinkről szeretnénk megemlékezni, és igen, tényleg most számítunk sok külföldire, mert Németországban is nagyon sok fiatal van, akinek itt harcolt annak idén a nagypapája vagy a dédpapája, és szeretnének ők is megemlékezni, és az, hogy eljönnek egy ilyen megemlékezésre, valahol ezzel egy ilyen végtisztességet, meg egy tiszteletet adnak irányukba. Jó, és akkor abban maradtunk, hogy amikor felsorakozunk, a rendezvénybiztosító rendőrparancsnok velem együtt végigjön az egész soron, mielőtt elindul a menet, és végig ellenőrzi az összes drapériát, zászlót, mindent, és amelyik nem tetszik neki, vagy bármilyen problémája van, azt akkor azonnal eltetetjük. És akkor a rendezőtársainak is fölhívom a figyelmét, hogy erre figyeljenek, hogy ez ne kerüljön ki, ezt tényleg tegyék el egy hátizsákba, akár vagy egy autóba zárják el, de ilyen nem volt. Az első becsület napja, amin per kvázi civil, meg tudósító minőségben részt vettem, ez az 1999-es nevezetes becsületnapja volt. Hát erről annó a Györkös István felkérésére írtam is egy ilyen kis füzetet, Kújmózok éjszakája címmel. Megkerestem mindenféle rendőri vezetőt, XY-t, és gyártottam velük az interjúkat, hogy ezt ők hogy élték, meg ők hogy látták. Maga a megemlékezés az úgy beszippantja az embert. Szóval egy ilyen megemlékezésben főleg ugye az MNA által kidolgozott és azóta is többé-kevésbé továbbvitt koreográfia, az abból a méltóság, a tisztelet, ez a rendelőbecsület, ez sugárzik, és ez, hogy mondjam, aki erre fogékony, az beszívja, magához vonzza, és nem engedi el, és nekem is ez volt az élményem, amikor ott masíroztam, akkor épp esett is a hó, ami akkoriban még egy többé-kevésbé default dolog volt, hogy télen hó van. 99-es ugye egy nagyon érdekes, hogy az időjárás szempontjából is egy különleges esemény volt, mely Európát megbénította egy nagyon komoly hóesés, és Magyarországra is kihatással volt. De ennek ellenére az óriási hóban az eddigi talán legnagyobb létszám jött össze, azt hiszem 1500-1600 emberről kell beszélni, és ami nagyon érdekes volt a nemzetköziségét tekintve, hogy 13 országból érkeztek résztvevők. Meg volt ez a 97-es, 98-as hírzárlat, de belső kiadványokon annak híre ment. Így nagyon sok bajtárs vidéken is megtudta ezt, és nagyon tetszett nekik, és ezért mondom, hogy a 97-hez képest a 98-ban megduplázódtunk, és 99-re pedig már 3-szorosára, tehát közel 1500-an voltunk. Tehát mindig mondtam, hogy katonás alakzatba felsorakoztunk, és létszám ellenőrzés. Ezért tudok mondani a számokat, tehát ezek nem légből kapott számok, hogy 100 000-en voltunk, nem csak 500-an, hanem tényleg megszámoltuk, és ennyien voltunk.
Jelentős részben voltak ismételten a németek, de úgy tudom, hogy voltak jelen oroszok, szerbek, szlovákok, görögök és angolok is, ebben biztos vagyok. Hát nekem borzasztóan felemelő volt a 99-es, itt már ugye külföldi szónokokról is kell, hogy beszéljünk. Azt hiszem, hogy a németektől, a csehektől és a szerbektől voltak szónokok, ha jól emlékszem. Die Gefahr des Bolschewismus ist noch nicht gebannt. Und wo immer der Bolschewismus auftaucht, ist unser aller Feind. Tehát valahol ez az egész történeti esemény egy Európa szintű nagyságra nőtt ki. Sok európai nacionalista vállalta magának ezt a hűséges küzdelmet. Tehát ugyebár eljött a 1999-es februári megemlékezés, ugyanúgy a Clark Ádám téren találkoztunk, csak most nem, hogy ne kelljen lezárni a Clark Ádám teret, az Alagút és a Király lépcső közötti részen, ezért a budavári sikló mellett a másik irányba mentünk föl, ahol régen egy ilyen kis piros busz vitte még föl régen a turistákat, amíg nem épült meg a sikló. És tényleg nagyon szépen felsorakoztunk, ugyanígy létszámellenőrzés, ezzel a rendőrtiszttel végig sétáltunk egészen a közel 1500 fő végéig, és sehol egy drapériát, zászlót nem kellett elrakatnia, minden nagyon tüzetesen végigvizsgált, lelkiismeretesen, tényleg, hogy ne legyen gond, de nem volt, mert nem erről szól, hogy itt nem tudom, milyen jelképekkel olvasunk, ez egy megemlékezés, ezt nem győzöm kihangsúlyozni. A Clark Ádám téren délelőtt 11-kor magyar, német, szerb, szlovák, holland, angol és cseh nacionalista fiatalok gyülekeznek. Budapest, 1999. február 13-a. Ez egy nagyon csodálatos dolog, mert európai ifjúsága itt újra egymásra talált, tehát itt nem a gyűlölet és nem valaki ellen irányul az egész, hanem éppen az, hogy egységbe forjon az európai ifjúsága, egy közös cél, egy közös új, szebb jövő reményében. Az még nagyon fontos, hogy kérték, hogy ha nincs betiltva, karlendítés ne legyen. Hát megint mondtam, hogy megint nem erről szól. De hogy nagyon félnek a sajtótól, hogy itt nyomás nehezedik a rendőrségre, hogy ilyet miért enged meg, ilyen ne legyen. Na jó, megint megígérem, hogy nem lesz. És nagyon szép megemlékezés volt, tényleg nem volt karlendítés, viszont a rendezvény legvégére, amikor már véget ért a koszorúzás és az emlékbeszédek, akkor jött oda hozzám egy rendőr, hogy most jelezték neki rádión, hogy most érkezett be egy busszal a Clark Ádám tér, és már elindultak fölfelé. Pár percen belül itt lesznek, jó, akkor még egy kicsit várjuk be őket, és akkor még valahogy nem tudom, a mikrofonban bemondtuk, hogy még egy kicsit várjanak, és akkor tényleg bejött ez a nem tudom, 30-40, majdnem 50 fő, tényleg rendezett alakzatban, és akkor egy német veterán, egy volt Hitlerjugendes katona vezette őket, de ők viszont nem tudtak erről, hogy nem lehet itt karlendítést csinálni. Na és amikor ők elhelyezték a koszorút elhelyező fiú haptákba vágta magát, és egy karlendítés. Na, az összes sajtós ugyebár ezt rögzítette, és ennek megfelelően tálalták ezt a este, még másnap a híradókban, mindenféle címkézéssel ellátva ezt a megemlékezést. Eljött az a bizonyos 99-es becsületnapja, aminek a szervezésében néha még mi nem észleltünk semmi olyasmi dolgot, ami arra utalna, hogy ez egy nehezebb pozíció lesz, vagy nehezebb lesz megszervezni, mert minden a maga útján, tehát csináltuk a kis dolgainkat, és nem tudom, már kimesélte, hogy amikor jöttünk el a várból, tehát vége volt a megemlékezésnek, akkor valakinek odaszólt egy rendőr, hogy a koncerten találkozunk. Ezt már nem tudom, hogy ki volt, de volt egy ilyen jellegű dolog. A koncert minden megemlékezés becsületnapja után volt, ebben semmi újdonság nem volt, semmi probléma nem is volt ezekkel. Most 99-ben a Viking Klubban Angyalföldön volt, tehát Budáról át Pestre, ezzel sem volt semmi gond. Rendezőként szintén ugyebár a külső utcára néző vaskaput bezártuk, és nem volt senki az utcán. És egyszer csak egy 20 fős rendőri egység dörömböl ezen a vaskapun az utca felől. Két rendezőtársam, már mi a belső kapunál voltunk, van egy kis előtér, 5 méteres, és akkor kinyitották, ki az rendőrség, és akkor kinyitották a rendőrség, egyből a falhoz vágták őket, a rendőrök minden indok nélkül, tehát már akkor nem értettük, hogy mi ez az agresszivitás, ez az indokolatlan brutalitás, mire föl? Amikor senki nem volt kint tőlünk az utcán, mert mondom, mindig egy rendező legalább kikísért, autóba berakta, visszajöttek.
ajtó visszazár. Tehát semmi nem volt az utcán, ami indokolta volna ezt a rendőri megjelenést. Bejön egy mélynövésű tiszt, egy őrnagy, és később, mivel a biztonsági szakmában dolgoztam együtt olyanokkal, akik másodállásban ugye rendőrként dolgoztak, és ők mondták el utána, hogy ez a rendőrtiszt egy csillagért vállalta ezt az erkölcsileg vállalhatatlan akciót, tehát azért, hogy egy ranglitrát ugorjon, elvállalta ezt a feladatot, hogy bejöjjenek, verekedést provokáljanak, és gyakorlatilag egy előre megtervezett lejárató kampánynak a részeseiként ezt így véghez vigyék. Kinyitottam az ajtót, akkor megszóltam a rendőrségnek, hogy zárt körű rendezvény folyik. Ők erre azt válaszolták, a rendőrség, anyád állj a falhoz. Falhoz állítottak, megpróbáltak a fejemet a falba verni, persze ellenálltam, megkérdeztem az intézkedő rendőrt, hogy milyen eljárás ez. Azt mondta, ha sokat pofázok, letépi a karomat és a hátamba döfi. Az első, amire emlékszek, hogy zajlik a koncert, és egyszer csak azt érzi az ember, hogy mint a foci meccseken, amikor a készenlétisek benyomulnak a tömegbe, csak borulnak rád az emberek, nézel oldalra, és akkor így egy ilyen, mit tudom én, 10-12 fős készenléti csoport így tör utat a tömegbe előre a színpadhoz. Nem tudtad elképzelni, hogy ez micsoda, vagy mi történt, és az Alkai Zsoltra emlékszem, hogy ő oda megy megkérdezni a csoportot vezető rendőrtisztet, hogy mi zajlik itt. És a rendőrtiszt fogja, így megrángatja, és így bedobja a tömegbe. Budapest, 1999. február 13-a, 21 óra. 25 rohamrendőr ellenőrzést tart a 13. kerületi Viking klubban, ahol 800 szélsőjobbos fiatal bulizik. Az igazoltatásnál kiderül, hogy alábecsülték a tömeg erejét. A skinheadek sörös üvegekkel támadnak, több rohamrendőr megsérül. A környéket néhány perc alatt ellepik a rendőrök. A rendőrök bejöttek a Viking klubba, és ott hát eléggé arcoskodtak. Eljöttek oda hátra, majdnem a színpadig, és mondták, hogy mindenkinek ki kell menni. És amikor ezt be is mondtam a mikrofonba, hogy ugye el kell hagyni a termet, mert mindenkit igazoltatni szeretnének, tehát igazából a résztvevők azok megindultak kifelé a teremből, csak hát ugye emlékszik mindenki, hogy a teremnek azért nem volt egy olyan hatalmas ajtaja, amit csak úgy ki lehetett tolni pár száz embert egy perc alatt. És ugye pont ott álltam elől, és csontra láttam, hogy mi történt. Ugye a rendőrök valami miatt, egy vagy két rendőr, tehát nem az összes, gumibottal elkezdte megoldani, hogy gyorsabb legyen a haladás. Ketten cibálják az egyik hátra bilincseltkező német bajtársat, ketten még vigyorogva rúgdalják jó ideig, aztán utána félrelökik, behúzzák a rendőrautóba. Akkor volt egy német lány, akinek hátra bilincselték a kezét, őt is 2 rendőr verte. Itt ez a 20 rendőr, ezzel az arrogáns kis mélynövésű tiszttel, aki egy rendfokozati előléptetésére ezt elvállalta, ezt a föntről vezérelt akciót. Hát mondom, akkor most mi legyen, mert mondom, itt van 800 ember, ha most betiltják a koncertet, ez a 800 ember kimegy az utcára, nem lesz jó vége. Hiába ajánlottuk föl, mint rendezők a segítségünket, nem ura vagyok a helyzetnek, de mondom, ember, itt 800 ember van maguk, meg alig vannak 20 vagy 20 vannak, hát hogy gondolja? Mindenkit igazoltatunk, de mondom, próbálunk ebben segíteni. Nem, és akkor befelé, csak akkor ugye elkezdték gumibotozni a tömeget, hogy a színpadhoz előre menjenek. Akkor szerencsére az egyik rendezőtársam föl tudott menni a színpadra, és még be tudta mondani, hogy egy rendőri igazoltatás fog jönni, hát ennek a 20 embernek, hát amire ezt bemondta, ez a kb. 3 nem a jó eszükről híres rendőr, aki elől ment, aki gumibotoztottani a teljesen ártalmatlan koncerttel lévő tömeget, egy német lányt is leütöttek. Na most ugyebár a köreinkben mindig is kiemelkedően fontos a lovagiasság, és hogyha valaki egy gyengébb nemet bántalmazza, annak a védelmére kellenek. Igazából véve egy pillanatok alatt a lögdösölés hatására, én úgy hallottam a sztorit, hogy állítólag valami német lányt ott letapostak, és a német srácok, akik a lánynak ugye a környezetében voltak, ezt ugye nehezményezve nekiugrottak a rendőröknek, és ott sörös üveggel, meg pohárral, meg minden eszal szétverték őket, de brutálisan, tehát a rendőrök vérzőfejjel rohantak ki. És ugye ezt követte egy második, sokkal brutálisabb és jóval felkészültebb rendőratak. Mindenki rakja fel a füseket! Halakocsi Zsolti! Indulás!
A fiatalság még ugye nem abból a, hogy mondjam, gyáva népségből származott, úgyhogy hát volt ütés is vissza, meg repültek a sörös üvegek is vissza, úgyhogy hát hamar rájöttek a rendőrök, hogy nem a jó pozícióban vannak. Ugye a színpad előtt álltak, ugye a tömeg az ment kifelé, ahogy kértük tőlük, és hát ugye a tömeg megfordult. És hát ugye azok a rendőrbácsik, akik ott voltak, hát ugye mindenfelé elkezdtek menekülni, már aki tudott, volt, aki a színpad mögé szaladt be, és az ott lévő zenészektől kért segítséget, meg ablakon kiugrott háztetőn menekült, tehát ilyenek voltak. És ugye, amikor megérkezett az erősítés, én szerintem ez azért be volt táblázva, elég gyorsan odaértek azok a rendőrök, akik csapatostul jöttek. Az ajtón kifelé menő akár fiú volt, akár lány, azokat elkapták és elkezdték verni, de hát ugye ott az erőviszonyok azért mások voltak, és nagyon sok rendőr volt kint, 2-3 ember tudott kijönni, tehát elég csúnya dolog volt ez az akkori rendszer részéről, aki akkor ugyanaz volt, mint most, tehát ugye itt 2024-ben ugyanazokkal a miniszterekkel, államfővel állni szembe, akik ezt így megengedték, tehát ugye ezt azért nem szabad nekik elfelejteni. Ráadásul, tehát ott szó szerint, amikor megérkeztek úgynevezett ilyen felmentő karhatalmi rendőregységek, akkor például az AMD-65-ös géppisztoly is a felszerelésükhöz tartozott. Tehát azért ez nem semmi volt, hogy úgy igazoltatták az embert, hogy a falhoz volt állítva, ott volt az AMD a rendőrnek a kezében. És lényegében aztán az egész koncert leállt, egy óriási igazoltatás volt, nagyon sok embert elvittek, szerintem találomra. Ettől függetlenül azt hiszem a kalózéknak sikerült kiharcolni azt, hogy a koncert ennek ellenére továbbra is tudjon folytatódni, de nyilván úgy, hogy az egész Viking klubot körbekerítették a rendőrök egy őrületes nagy létszámmal. Na most így pár embert kivittek az utcára, és akkor azokat lehet látni, amik képsorok készültek, ugye már egyik kereskedelmi csatornának a felvételein, hogy azokat ott vegzálják, meg falhoz vágossák, meg kiabálnak, stb. De az a lényeg, hogy amikor én 99 becsületnapja megemlékezésére behívtak a Mosonyi utcai rendőrkapitányságra, az ottani magasrangú rendőrtisztek közül az egyik tábornok ide is kijött. És ő nagyon korrektül állt az egész ügyhöz, és akkor őt is megkérdeztem, hogy ne haragudjon alezredes úr, ez most mi volt? És azt mondja, hát Zsolt, sajnos ez nagyon magasra jött ez a parancs, hogy itt ezt kell csinálni. Ugye hát én is kikeveredtem valahogy, elkaptak a rendőrök, és mondtam, hogy rendező vagyok, én voltam az, aki bemondta azt, hogy jöjjenek, és akkor ugye engem elengedtek. Ugye elindultam haza, hát ugye akkor már nagyjából senki nem volt ott a Viking klubban, tehát az utolsók között jöttem ki. És hát otthon meg egy ilyen tábori kórház várt. Édesanyámékhoz mentek nagyjából a szexádiak, meg aki hozzájuk csapódott, és akkor ott már kötözték őket, teát főztek nekik, tehát édesanyám meg édesapám ugye éjszakat fel lett keltve, és akkor ők voltak azok, akik ellátták ezeket a úgymond sérülteket. Ami nagyon érdekes volt, hogy amikor Viking klubtól mentünk el, akkor szó szerint ilyen levadászások zajlottak, és a rendőri állományt kisegítették ilyen, hát hogy fogalmazzam ezt meg, ilyen éjszakai emberek, akiket különböző diszkóknak a portáiról szedtek össze, akik baseballütőkkel felfegyverkezve a rendőrök mellett nem a rendőrök vertek meg téged, hanem ők. És mi is beszaladtunk egy ilyen szituációba, tehát az akkori rendszer az igenis a rendőrség ugye szervesen felhasználta az éjszakában működő különböző erőket, ilyen kisegítő erőként, tehát egy kisegítő alakulatként, bocsánat. És mi is egy ilyenbe szaladtunk bele, és az egyik barátomat ott mellettem elég jó helybe hagyták baseballütővel, és tudom, hogy akkor ez egy ilyen borzasztóan, tehát egyrészt megdöbbentő is volt, meg hát akkor szembesültünk azzal, hogy a rendszer az teljes ellenségképként kezel bennünket, és ki akar iktatni a közéletből. Hát a háttér az nyilvánvaló, már évek óta megpróbálják megszüntetni az ilyen jellegű rendezvényeket, mindenhol megpróbálnak nekünk keresztbe tenni. Szóval a Nemzetbiztonsági Hivatal az, aki minket le akar törölni a térképről. Például bevitték az Agyva György Gyulát, aki szintén utána jobbikos országgyűlési képviselő lett, és valljatok rá, mert úgyis az a legnagyobb darab. És akkor ezért a
ezért őt is ugyebár elítélték. Nem voltam a dobálásban résztvevő, és eddig nem gondoltam volna, még nem kerültem ilyen helyzetbe, hogy ártatlanul valaki letartóztathatnak. 3 németet, egy cseh fiút. A cseh fiúnak az volt a bűne, hogy találtak nála egy rendőrködvágót, ugyebár ezt haza akarta vinni ilyen diadal emlékére, hogy na, van egy ilyen rendőrködvágója, így emlékbe így elvinni. Őt azért 2 felvidéki magyart, azt végig a sajtó úgy hogy szlovákok, a szlovák állampolgár, a szlovák, közben 2 felvidéki magyar van. És akkor egy gimnazista fiút, az Apáczai Csere János gimnáziumban, aki ugyebár az első 3 gimnáziumban akkor benne volt. És hát azt is meghurcolták szegényt, aztán még, és az Agyva György Gyulát. Tehát így ennyi 3 német, egy cseh, 2 felvidéki magyar, egy gimnazista, meg a Gyula. Így van. Ők hurcolták meg. A vádlottak padján ülő 3 német, 2 szlovák, 2 magyar és egy cseh vádlott mind ártatlannak vallotta magát. A vád szerint a neonácik egy budapesti szórakozóhelyen rátámadtak az őket igazoltatni akaró rendőrökre, és sörös üvegekkel, deszkákkal, téglákkal dobálták őket. A verekedésben több rendőr megsérült, többet a felszerelése védett meg. A vádlottak közül egy sem ismerte el bűnösségét. Akkor nagyon szépen szintén erre a pajtási közösségre nagyon szép példa, hogy azonnal megindult egy ilyen gyűjtés mindenhol, és hogy az ügyvédekre legyen pénz, a hazajutásukra a fiúknak, tehát vonatjegy, repülőjegy, kinek hova, meg maga az, hogy a börtönbe méltóbb ellátást kapjanak. 99 májusban voltak a házkutatás, hogy akkor a zenekaroknál megjelentek egy reggel mindenhol, egyszerre a rendőrök, és akkor amit lehetett elvittek. Ugye már az Öcsimény zenekarnak 2-nek is a tagja volt, és ellenük közösség ellen izgatás miatt eljárás indult. De mivel együtt laktam ugye már az öcsimmel, akkor házkutatás volt. És indultam volna dolgozni hajnali 6 előtt, csöngetnek. Ki ez a hülye? Kinyitom az ajtót, és akkor van még egy folyosó ajtó. Már mondják, hogy rendőrség. Hallom, hogy ez nem ismerős hang, meg tényleg, mintha többen lennének. Hát kimegyek, kinyitom, tényleg rendőrség, mutatják a házkutatási parancsot. A zenészek ellen indítottak egy eljárást, amiben úgymond kiderült, hogy a Viking Klub akkor be volt technikázott. Úgy tudjuk, a Nemzetbiztonsági Hivatal az eseményekről hang- és videófelvételeket készített a Viking Klubban. A vádlott zenészek azonban információink szerint csukját viseltek a fellépéseiken. Magának a technikázásnak, meg a rendőröknek a bejövetelét, ezt abszolút máig nem értem, hogy ha egyszer betechnikázták, hogy fel akarták venni a zenekarokat, akkor mi szükség volt a beküldésre, nem tudom. Azt tudom a leíratból, az anyagból, hogy minimum 3 hangrögzítő eszköz volt, és 2 kamera volt a klubban aznap este bekapcsolva, ami ugye úgymond a rendőrségnek rögzítette az eseményeket. És hogyha ezekből nem csak a zenészeknek a magatartását vizsgálták volna, tehát a koncerten történő dolgokat, akkor láthatták volna, meg látták is, meg tudták is, hogy a rendőrök kezdték az atakot, nem pedig a fiatalok. Tehát így. De hát ezt így elhallgatták. Arra jó volt, hogy a zenészeket vegzálják, de arra nem, hogy valódi tényeket mutassanak, és a későbbi újságcikkekben is valósan jelenjen meg, hogy ki kezdte ezt a verekedést, és hogyan történt ez, arra már nem volt jó ez a felvétel. Ezt szabadságvesztésre ítélte a Skinhead perben. A Viking Klubban történt emlékezetes verekedés vádlottai közül egyet bizonyíték híján felmentettek, egy fiatalkorút pedig 1,5 éves próbaidőre bocsájtottak, a külföldieket kiutasították az országból. A rendszer ott nagyon kimutatta a valódi arcát, tehát ez egy nagyon megfegyelmező akciónak lett számba, hogy tényleg ebben tudod, ha eltüntetnek bennünket, de mondom, pont az ellenkezőjét érték el. Hogy egyfajta mártírumot, meg mítoszt adott a történetnek. Ha azt lehet mondani, akkor vérrel szentelte meg a becsület napját, és ez nagyon sok esetben pozitív ilyen építő erőként hatott. Nagyon kiálltunk a bajba jutottak mellett, országos szolidaritási akciók indultak el, és rendkívül sikeresek voltak, tehát én azt mondom, hogy igazából véve teljesen az ellenkezőjét érték el, mert nem hogy félelmet gerjesztettek volna bennünk, hanem inkább az elszántságunkat növelték. Meglett a mítosza a becsület napján, akkor lehet így mondani. Hát ugye egyrészt a
közegen belül ez egy felpesdülést is okozott, ez lehet, hogy furán hat, mert hát egyébként nyilván itt bajtársak kerültek letartóztatásba, bírósági per, és ennek azért elég sok hozadéka volt, de például itt mutatkozott meg először az, hogy az a bajtársak megsegítése. Tehát itt rögtön akik letartóztatásba kerültek, őnekik indult gyűjtés, őnekik a budapesti bajtársok próbáltak csomagokat bejuttatni, úgyhogy ez már ismét egy úgymond egy jó kis próbatétel volt az akkor még csak erősen feltörekvőben lévő úgynevezett NS szintérnek. Ugye akkor még a előállítottak közül sokan voltak bent a előzetesben vagy őrizetben, és azonnal összehívtunk egy gyűlést, a Kelenföldön volt az egyik sörözőbe, akkor ott megbeszéltük, határozat született, hogy ezt nem hagyhatjuk annyiba, ezt folytatni kell, valamint ugye eljárást kell indítani azok ellen a személyek ellen, vagy ki kell vizsgáltatni, hogy kik a felelősek a rendőrség berkein belül. Tehát ugye ennek a 99-es becsületnapjának végül is este úgy lett vége, hogy az azóta már bezószerolt, meg sóval beintett Viking Klubban ugye a rendőrség rajta ütött a koncerten, és akkor fél éjszaka folyt a városba az embervadászat, és hát próbáltak generálni valami tiltó okot, hogy na hát ilyen többé ne forduljon elő, mert ugye magában a megemlékezésben nem tudtak belekötni, mert az méltóságteljes volt, kegyeletteljes volt, fegyelmezett volt. Ugye és sajnos a koncerten történtek események, azok mindent felülírtak, tehát utána se a becsületnapjáról vagy a kitörősökről beszéltek, hanem a botrányról. A 97-es, 98-asnál a teljes agyonhallgatás, és aztán a 99-esnél pedig a teljes mindenről a legapróbb részletekig való beszámolás, és hát ellenséges köntösbe bújtatva, megcímkézve, és félremagyarázva az egészet. Tehát ez a legfájóbb az egészben, hogy nem nagyon volt olyan felület, ahol elmondhattuk volna, hogy mi történt, miért történt, mit szerettünk volna, miről szól ez a megemlékezés, hanem gyakorlatilag egy ellenséges címkézéssel tálalt információhoz juthatott csak az újság olvasója vagy a tévé nézője. Kértek engedélyt, hogy megemlékezzenek az 1945. február 11-én elesett magyar és német katonákról. Gából ünnepelni, ahogy ők mondják, a becsület napját. A felvonulás rendben zajlott, de éjszaka többször is összecsaptak a rendőrök. A Viking Klubban szombat éjjel több rendőr is megsebesült, amikor skinheadek rájuk támadtak. Elképesztő hazudozás, őrületes, ilyen hisztérizáló, démonizáló megbélyegzés, de a legdurvább jelzőkkel. Nyilván lett egy koncepciós per is, ugye, ami ugye a Viking Klubos eseményekkel volt ugye összefüggésbe, vagy kapcsolatba téve. Tehát valóban, tehát egy egész országra kiterjedő hisztérizálásról beszélhetünk ebben az esetben. Mert mindenütt foglalkoztak azzal, hogy Magyarországon a neonácik ugye nemzetközi központi találkozóhelye lett. Szervezetten érkeztek skinhead csoportok Budapestre, főleg Németországból, köztük olyanok is, amelyek Európa szerte ismertek és hírhedtek. Német, osztrák és szlovák skinheadek a budai várban tartottak nagygyűlést. Ebbe a rendőrök még nem avatkoztak be, de később egy 13. kerületi klubban valóságos csatát vívtak a randalírozó fiatalokkal. Erőszakkal vádolják. A rendőrök szerint a múlt szombaton sörös üvegekkel dobálták meg őket egy pesti klubban. 99-ben ugyanott vagyunk, ugyanazok, akik 50-es években csinálták, ugyanazoknak a leszármazottait, meg ezeknek a érdekcsoportoknak a megbízottjaik csinálják ugyanezt a megmondó emberstílust, és sok ember befolyásol, és nem jó irányba. Tehát az egészet félreviszi, félremagyarázza, és ebben nem tudok más látni, csak emberi gonoszságot. Tehát meg se próbálja érteni, hogy egy magyar fiatal szeretne megemlékezni a nagyszüleiről, vagy az édesapjáról, vagy a dédszüleiről. Meg se próbálja érteni, hanem zsigerből. Egyből címkézés, ellenségeskedés. És aztán voltak olyan
megkeresések, hála Istennek, amik már teret engedtek, ilyenkor el lehetett mondani, hogy tényleg mi történt utána a Viking Klubban, mert tényleg óriási média figyelmet kapott, nyilvánosságot kapott ez az eset, és akkor már kicsit korrektebbül tájékozódhattak a nézők. A bírósági ítéletben is szerepelt Alkai Zsoltnak a testvére. Ha jól látom a helyzetet, akkor önök most ebben a pillanatban győztek. Nézze, hogy mondjam, én ezt nem győzelemnek ítélném meg, egyrészt mert az ítélet még nem jogerős, mind a két oldal fellebbezett. Másrészt, hogy ártatlan fiatalokat bíróság elé citálnak, és utána nagylelkűen 2 évre felfüggesztett börtönbüntetést szabnak rájuk, azt én nem tartanám egy kifejezetten jogállami gyakorlatnak.